Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen, Maja kalendárium június 20-án. Ebben a naptárban van összesen 20 hullám. Ezek a hullámok rezgések. Egy hullám mindig 13 napig tart, az olyan, mint nálunk a hét. Mi most a harmadik hullámban vagyunk. Ez a harmadik hullám vagy rezgés június 21-ig tart. Ez alatt a hullám alatt Manik uralkodik, tehát kihat erre a 13 napra június 21-ig. Manik lefordítva kezet jelent. És azt közli számunkra, hogy vegyük kezünkbe a dolgokat. A mai nap a 12. nap ebben a hullámban, és ez a 12-es szám is jelent valamit, ahogy a maják ezt leírják. Ez a 12-es szám arra utal, hogy van bőség, termés, értékek, anyagi jólét, de belső értékek is, és arra is utal, hogy ma kapunk egy információt, tehát egy fontos hírt. A mai nap, tehát június 20-a, ez nap hatása alatt áll. Ez nap lefordítva annyit jelent, hogy tükör. Valami tükröződik az életünkben. Ezen a napon látnunk kell a fényt, de az árnyékot is. Azok lehetnek akadályok, mint például a félelmek. Fontos az is, hogy az érme mindkét oldalát megnézzük, mert lehet, hogy másképp látjuk ezáltal a dolgokat. Ma fontos, hogy átnézzünk azon, ami eddig olyan átláthatatlan volt. A fátyol mögé kell, hogy nézzünk. És ez volt a felvételem ebből a Maja naptárból. Köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!